Nos, megjön a két sarokba Vityel Szabolcs, az edzője Kárpi András, a népszerű Gatto. Ez a cuccot, azt maradj benne. Menjél csak igyekezni. Olyan lassan jöttetek be, hogy azt hiszem, hogy nem is tudom, mi lesz. Nem akartam bejönni. Féltek meg mi? Gyertek középre. Most a súlyestény. Nem kell állni. Igen, jó? Jobbra-balra mozogsz, bele-balra és a keményre balra. Szolítóból következik az első menet. Itt van Lackó, ez a két. Ön a kezem, Laci, ez a. Így van, Laci, ez a. Igen, gyönyörű. Mozgatom, Laci. Hosszan a part, az az, igen. Ugrazgass. Ez az, csak Vesz ki ezzel, Laci. Szép volt, Lackó. Mozgass, Laci, mozgass. Nem kell boxolni. Ez az. Milyen lazán fejemet. Szurkált be testre neki. Ez az, gyönyörű. Ugyanez. Ön a két, Lackó. Nem baj, nem baj. Ne csapd el, Laci. Nyugodtan. Nyugodtan. Mozgatod folyamatosan. Ez az. Tovább. Ez az. Rálépsz ilyenkor, mert ott hagytam magam. Hol legyen egy borfűtés, hol legyen... Ebbe üss bele. Gyerünk. Dolgozok ott, Laci. Nincs kint a fejem. Nincs kint a fejem. Ez az. Ez semmi. Ez az. Ez az. Nem állsz oda. Menj alá. Menj alá. Ez az. Ez az. Szép Lazábban, Lacika. Ön a kezed, Laci. Ez az. Lóg a fejem. Ez az. Alá, Szabik, alá! Ez az. Semmi. Testre először. Ugyanez a jobb polgót húz rá én. Ez Ez az. az. Lazán, Lacika. Még lazább. Testfej, Laci. Ez az. Gyere közelebb egy picit. Mozgok testből, Laci. Testre, egyre. Ez az. Testfej. Ez az. Gyönyörű. Nagyon jó. Tovább, Laci. Tovább. Ez az. Mozgasd, Lacika. Igen, ennek a balok kellenek, a balok és tartsd a távol. Testen, Szabika! Mozgasd, Laci. Jobbra-balra, és a balra is. Megy a ez az. Ez az, Lackó. Ez az. Tovább. Ez az, Tovább, igen. Testre is szúrt be neki. Bal, Laci, bal megy. Ez az. Mész alá. Így van, dolgozok. Ez az. Dolgozok ott, Lackó. Leesik, nem emelem ki a fejemet. Gyerünk tovább. Ez az. Ez az. Nagyon jó. Verjél vissza bele. Forgod. Igen. Gyerünk, Laci. Lefordulsz, jobbra-balra lefordulsz. Ne álljál oda. Nyugodtan. Ez az. Szép volt. Gyönyörű. Fordulj le valahol. Ez az. Ez az. Verjél bele, Laci. Testem fejezzék, testem fejezzék. Ez az. Szépen levőttem. Semmi, Laci. Ez az, Laci. Nem emelek ki a Fejezzék, fejet. testem fejez. Ez az. Ez az. Ez az. Mész alá. Gyerünk, Laci. Dolgozzál, Laci. Dolgozzál. Meló van, Laci. Tegyere, Laci. Tegyere, Laci. Tegyere. Amikor a rugai fejezék, Vegysz egy üben szállni. Jó? És aprókkal, és a testet keményen fejezve. Sokkal könnyű. Alá fészkel. Na vissza. Majd nem, majd a mielőtt jön, majd kopognak. Épp akkor. És elmegy. Balra fordul le, lépjék ki jobban, tartsd meg. Rövid van a gyerek, első nem tudja. És az a lényeg, hogy aprókkal mennek, és a végén keményen. Testem
főleg lassít, a testre. Az útkát bemegyőzi testre is, jó? Most kell beadni. Nem vagyunk. Szorítóból következik a második menet. Nem vagyunk. Kezdesz, Laci, hal! Jobbra mozog! Jobbra! Enn a feje! Ez a! Gyerünk, Laci! Jobbra mozogsz és lefordulsz balhorokra. Most menj! Dolgozzál ott! És ebből Hogy is menjen, vissza. nem vagy! A luftatűt visszatámad. Lazán, Lacika! Ez az! Ez az! Lazán! Ugraszgasd! Érezd őket! Gyerünk! Ugrasz ki, Laci! Ez az! Gyönyörűen védted, Laci! Ez az! Ez az! Ez az! Hogy csinálja ezt? Nem vagy! Szép, Laci! Gyerünk, Laci! Adjuk a túl közelhez. Érezd a támad. Laci! Többet tüssé! Többet tüss, Laci, gyerünk! Ez az! Harca tüssé! Figyelj oda, Laci! Ez az, Lackó! Ne állj meg! Mozogsz folyamatosan, Laci, gyerünk! Lehecsik a fejem, Laci! Ez az! Kötélni dolgozok! Ez az! És ott megy rá! Test fel! Test fel! Ez a tár! Így van. Hozzá, hozzá! Szép! Ez az! Igen! Igen! Tovább, Laci! Ez kell, Lacika! Gyere tovább! Gyere! Ez az! Ez az! Szokta jobbra! Bal! Közelebb mész, Laci, gyerünk! Laci! Ez az! Közelebb! Még közelebb, Laci! Közelebb, Lackó! És test fel! Test fel! Ott szórj meg! Nem hagyom ott! Gyerünk, Laci! Szórj meg, Laci! Nem hagyom ott! Nincs erő, nem látod? Ez az! Ez az! Tessen fejez! Önn a kezed! Test fel, Laci! Test fel! Verjél ebbe vissza! Verjél bele vissza egy jó pontot, Laci! Ne dobd el a kezedet! Ott van! Ez az! Dobd meg, ha kell! Ne sajnálj semmit! Igen. Oda versz vele egy jó pontot, Laca! Bal! Egyenes feszülő. Tartsd a távot! Tartsd a távot! Mozgass folyamatosan! Ez az! Menj bele a jobb porról! Lent van a fejed! Dolgozzál még! Igen! Ez kell, Laca! Gyerünk, Laci! Alá, Laci! Nem esik le! Így van! Fejed kezdett, testet fejezed be! Gyerünk! Tovább, Laci! Ez az! Ez az! Fejtest, Laci! Tovább! Közelebb mész, Laci! Közelebb mész! Közelebb, hogy ne érjen hozzá! Ne állj meg, Laci, gyerünk! Hátsó, Laci, hátsó, indíts! Hátsó! Jól mozogjál! Fejtel! Azért támad vissza! Hátsóval indítasz, Laci! Hátsó kéz! Ez az! Dolgozzál! Jobb kéz, Laci! Jobb kéz! Ez a fejem, Lacika! Így! Ott van! És nézd testen! Még egyszer ott vissza, amikor tedd el balra. Te kezdjél! Végére! Ugyanerre húzom! Gyerünk, Laci! Ugyanerre a jobb orgot húzd meg! Húzd meg a jobb orgot! Most támad Ne vissza! legyen a vissza! Húzd rá a jobb portot! Még mondj, Laci! Miért jobbra balra minden forduljál le vele balhorgokkal, amikor rácsolod, csak veszed magad és lefordulsz. Annyit csinálsz. Minden is a kesztyűdön meg a fejeden. Nem szabad, le kell fordulni. Jó, rövid van, nagyon meg rá a körök. Mozogjál jobbra balra, és ne álljál. Nagy szeretettel üdvözlők a körülbelül megjelent egykori európaiért, bronzérmes, ezüstérmes, sokszor magyar bajnok, Név László. Ezek a fiatal bujósok, és jól szerepeljenek, és legfőképpen a bíró legjobb a régió. Szorítóból következik a harmadik menet. Ne álljál oda, jó? Ne kezdesz, Laci, mozog folyamatosan, mozgatod! Sokszor forduljál le. Elé lépjél, Laci, ne után! Ez az! Még közelebb! Ez az! Ez az! Ez az! És fejtest! Fejtest, Laca! Nem, de gyönyörű! Semmi, Laci! Ez az! Önn a kezed! Önn a kezed! Mozgasd, Laci, gyerünk! Egyet üssél, ne egyet, hármat üssél. Test! Dolgozzál! És nem állsz meg, Laca! Igen, lazán már. Elé lépjél! Elé lépjél, Laci!
Laci! Figyelek, Laci! Jobb kézzel kezdesz, Laci! Nagyon jó, megígér! Jobb egyenes! Innen fejed megint! Menj hozzá! Lóg a fej! Szedd a szék! Gyerünk, Laci! Gyerünk, Laci! Testfej, Laca! Küzdjél, Lackó! Gyerünk! Gyerünk, Laci, küzdesz! Gyerünk! Lépjél közelebb, Laci, hogy ne nyújt csak a kezét felé! És ott, Laci! Ott szólj meg! Testfej! Forog le! Forog le, haza! Testfej! Testfej! Ez az! Mozogjál, mozogjál, mozogjál! Elé lépek, Laci! Nyugodtan, Laci! Nem állsz! Nyugodtan! Ez az! Tovább, Lacika! Keményebben! Húzogasd meg! Húzd alá! Gyerünk, ott testfej! Testfej! Hát ő fején, Lackó! Fönn a kezed! Ez az, gyönyörű! Húzd alá meg, Laci! Amikor felítésre menjen a horogig! Már nem Menjen a horogig! Gyerünk! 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 Ez az! Menj a meló! Gyere! Gyere! Testfej! Lentfej, Laca, gyere! Gyere, gyere, gyere! Ez az, gyere! Tovább, Laci! Most meg rá! Ez az, gyere, gyere, gyere! Fönn a kezed, Lackó! Közelről vagy fogsz Fönn a kezed, most már indul meg! Már nincs kondi, Laci, gyere! Gyerünk, Laci, tovább! Elfogyott, Laca! Mész alá! Mész alá! Alá kezd! Menj a fejed, Lacika! Lóg a fej és alá kezdve! Ez az! Igen! Igen! És gyere tovább, Laci! Tovább, Lackó! Tovább, Laci! Harcolj, Laci, gyerünk! Gyerünk! Gyere, Laci! Gyere, Laci! Fordulgass le balonokba! Jobb egyenes! Az iges, visszajön! Igen, nagyon! Ezt kell csinálni! Mozgatod! Ezt kell csinálni! Mozgat, Laca! Fönn a kezed, Lackó! Semmi! Te dolgozol! Alá, alá, Laci! Gyerünk, gyerünk! Mész tovább! Gyere, gyere, Laci! Mész tovább, Laci! Finiselve! Hármat is nem! Jobban a többet. Jó, hármat is! Rosszat! Hajrá, Pittyő! Laci, mesten kezdjél! Test utána fel! Mindig ezt csináltam. Mindjárt végzem. Mindjárt végzem. Csak vissza. És ezt csinálom, jobbra-balra mozogjál! És ne akarjál! Fordítóból következik a negyedik, a befejező meccs. Jobbra-balra! Gyerünk, Laci! Ez az, Laci! Tovább! Ez kell! Ez kell! Igen! Ez kell! Ez kell, Laci! Ez az! Ez az! Ez az ilyen szűken lóg a fej! Alá! Ez fej! Ez az! Ez az! Ez kell, Laci! Ez az, tovább! Ez kell, ez az! Közelebb, Laci! Közelebb! Közelebb! Dolgozzál, Laci! Igen! Dolgozzál! Közelebb, Laci! Gyere! Gyere! Testfej! Testfej! Ne vagy rajta! Ráállsz, Laci! Állj rá! Lóg a fej! Tudapkéz és ráállsz! Dolgozok! Gyerünk! Jobbra fordulj! Dolgozz, Laci! Gyerünk! Lóg a fej, Laci! Ez az! Mész fel, mész! Teszed, teszed! Igen! Igen!
Hangütések, jó? Aprós hangütések. Gyerünk, Laca! Ez a! Gyere, Lacikát! Mész tovább, Laca! Lőttel, Laca! Bajok! Gyönyörű, Lackó! Gyerünk, gyönyörű! Gyere, Laca! Gyere! Mondd a kezed, Lacikát! Gyere! Gyere! Gyönyörű! Ez még nagyon jó! Tovább! Tovább! Ez az! Lend a fej! Gyere! Gyere! Abba verjél bele! Harcolj, Laca! Vége van! Harcolj, Laca! Gyerünk, Laci! Gyerünk, Lackó! Ez az! Gyerünk, ott támadok! Tedd fel! Dolgozz, Laca! Ez az, Lacki! Fölödjél rá! Finish van, gyere! Gyerünk, Laca! Finish van! Fölgázz, Laci, gyerünk! Finish! Fölgázz meg! Gyerünk! Gyerünk, Laca, gyere! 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 Ez az! Gyere! Ne válsz meg! Gyerünk, Laca! Finish van! Finish van! Szép volt, Laci! Szép volt, Laca! Menj előre! Menj a mérkőzés végeredménye döntetlen! Igen, Laci! 5 perc szünet van! Túl sok pozitívumot nem tudok mondani róla, nem akarok kifogásokat gyártani, de levegő nem nagyon volt, és lehet, hogy ez is hozzájárult ahhoz, hogy sajnos elég hamar elfáradtam, tehát rendesen föl vagyok készülve. Hát a második menet után már úgy éreztem, hogy mint hogy 6 menetet leboxoltam volna. Kicsit föl kellett volna talán lazulnom és többet dolgozni testre, akkor talán jobb lett volna.